Facebook érdeklődőit. 2 hét után ismét jelentkezünk, ezúttal 2 kérdésre térnénk ki. Az egyik egy személyesebb jellegű, a másik általánosabb. Az egyik érdeklődőnk által feltett kérdés az arról szólna, hogy mindkét kezén carpal tunnel szindrómája van, mindkét könyöknél teniszkönyök betegség van, és ezen kívül még egy izomsérülése volt, ez pedig a jobb felkar, biceps hosszú feje leszakadt, és általán nem ismert okokból sebészeti beavatkozást nem javasoltak, és az volt a kérdése, hogy ebben a szituációban egyáltalán milyen teendők lehetnek. Hát azt kell mondanom, hogy ebből egy is elég egy valakinek, nem hogy ennyi betegséget egyszerre tudni. Végül is az első a karpális alagút, vagy carpal tunnel szindrómára néhány szót. Általában az alagút szindrómák azok olyanok, hogy erekidegek, hogyha valamilyen szűk keresztmetszeten haladnak, és ott valami mechanikai sérülés vagy akadály van, akkor lép fel ez az úgynevezett alagút szindróma, amely annyit jelent, hogy nyomás alá kerülnek ezek a képletek, és ebből vagy keringési zavar, vagy valamilyen neurológiai idegrendszeri elváltozás alakul ki. A karpális alagút az a csuklótájékon van, és ez elsősorban természetesen kézpanaszt okoz, ami hát lehet zsibbadás, lehet fájdalom, különböző bizonytalan érzészavarok a kézen. Ilyenkor szoktak vezetési sebességet mérni, és azzal állapítják meg, hogy egy adott idegnek az érintettsége az milyen fokú. Ha előre haladottabb, akkor az egy műtéti megoldás szoktak, tehát felszabadítják ezt a mechanikus akadályt, és akkor innentől kezdve megszűnnek a panaszok, vagy jelentősen mérséklődnek. Ezen kívül, hogyha ez egy enyhébb kezdődő, akkor még rögtön nem műtétről van szó. Itt elsősorban különböző elektromos kezeléseket, ingerterápiát javasolnak speciális tornával kiegészítve, ami hát egy adott idegnek a problémáin tud segíteni. A teniszkönyök betegség az alkal izomzatai, amikor a könyök tájékon tapadnak, van egy monoton terhelés, vagy azért is hívják teniszkönyöknek, a fokozott izomterhelés kapcsán szokott fellépni, ez egy csonthártya érzékenység. Súlyosabb esetekben itt is szóba kerül a műtét, de az enyhébb esetekben azért először kenőcsök, tabletták, helyileg adott szteroid injekció, már könyökben adott injekció az, ami sokszor segít, fizikoterápiás kezelések a könyökre, valamikor 1-7-10 nap rögzítés, is elegendő nyugalomba helyezés ahhoz, hogy a panaszok elmúljanak, súlyosabb esetekben röntgenbesugárzás is szóba kerülhet. Tehát ezekből stádiumtól függően lehet választani, a műtéti megoldás az általában csak, ha már ezt mind kipróbálta az illető, semmi javulást nem észlelt, akkor szoktak javasolni. A másik az izomsérülés, hát itt ebben az esetben, ha a sebészek azt mondják, hogy ezt nem kell, vagy nem lehet valamilyen okból ki fogják operálni, akkor a megmaradt izomfunkciónak az erősítése gyógytornával az, ami szóba kerül. Az illető, aki kérdezte ezt, egy fokozottabb fizikai terhelést igénylő munkakörben dolgozik. Hát úgy gondolom, hogy ez a komplex probléma mind a kézfejen, mind a csuklókon, továbbá a könyökön és a vállon, hát ez bizony fizikai kíméletet igényel, tehát nagyon megfontolandó, hogy milyen fokú terhelést bír ki ezzel a kézzel. Tehát summa summarum, ha nincs műtéti megoldás, akkor a fizikoterápia bizonyos elemeit kell alkalmazni, esetlegesen injekciós technikákkal kiegészítve. Ez volt a személyesebb jellegű. A másik kérdést, az Horvátné Marcsi tette föl, ami a tradicionális és a modern terápiás eljárások közti különbségre utal. Hát én úgy gondolom, hogy a kérdés valójában nyíltan burkoltan a természetgyógyászat és a hagyományos orvoslás viszonyáról, kapcsolatáról szól. Na most ezen a témakörben elég sokszor jelennek meg pro és kontra vélemények. Én úgy gondolom, hogy nem véletlen, hogy a természetgyógyászatnál sokszor alkalmazzák a komplementer kiegészítő medicína kifejezést. Tehát én úgy gondolom, hogy ennek a két irányzatnak az együttélése az egy teljesen normális dolog, és egymást kiegészítő alkalmazása. Azt kell mondanom, hogy ami oka a természetgyógyászattal szemben a hagyományos orvoslásban a fenntartásnak, az az, hogy
Az utóbbi időben jelentősen felerősödött az angolból átvett evidence-based medicine-nek a szerepe, tehát a bizonyítékokon alapuló orvoslás. És ugye itt a klinikai orvosok jelentős része azt hiányolja, hogy a természetgyógyászati eljárásoknak a tudományos megalapozottságának nincs meg az a kísérleti háttere, ami a jelen modern kor elvárásai szerint, hogy mondjam, határozottan bizonyítaná a hatékonyságát. Na most itt azért a természetgyógyászatnál is azért látni kell, hogy különböző irányzatok, különböző stílusú és hatékonyságú kezelésekről beszélünk. Jelen állás szerint a Magyar Tudományos Akadémia pár évvel ezelőtti állásfoglalása alapján az úgymond támogatott zónába tartozik mondjuk az akupunktúra, a lézerkezelés és a manuális terápia. A szürke zónába, tehát a köztes zónába tartozna a homeopátia, és a különböző energia átadások és egyéb hasonló históriák azok pedig a nem támogatott kategóriába. Ezt most a nagy vonalakban csak azért mondtam, hogy tehát amikor természetgyógyászatról beszélünk, akkor a különböző ágai vannak, a különböző művelői, nyilván itt a magának a természetgyógyász szakmának is az a fontos, hogy kiszűrje azokat a sarlatánokat és kuruzslókat, akik mindenféle papírképzettség és egyéb nélkül hitegetnek pénzügyi előnyök érdekében sok embert, és hát ezzel problémákat tudnak okozni. Az utóbbi években Magyarországon jelentős támogatottságot élvez egyébként a hivatalos egészségügy részéről is a természetgyógyászat, a képzések száma egyre nőtt, tehát egyre több olyan orvos kolléga van, aki különböző természetgyógyászati tanfolyamokat végzett, tehát például a reumatológus és elvégezte az akupunktúrához szükséges tanfolyamot, és így teljesen legálisan működik. Tehát én úgy gondolom, hogy mint ahogy például összeérhet a két ágazat, mondjuk a fitoterápia, a gyógynövényekkel történő gyógyítás, amiből sokszor különböző gyógyszerek keletkeznek, és már akkor a patikai forgalomba és társadalombiztosítása által támogatott gyógyszerformába kerül elő egy olyan valami, ami valamikor még csak tapasztalati tényeken alapult, hogy hasznos a hatása. Tehát a kollégák szempontjából azt tudom mondani, hogy inkább az együttműködésre kell törekedni, azt természetesen, hogy komoly életmentő gyógyszereket adott esetben elhagyatnak valakivel, és emiatt komplikációk adódnak, azt egy jól képzett természetgyógyász, vagy orvos és természetgyógyász természetesen nem csinál meg. Én úgy gondolom, hogy ha másra nem, de arra például, hogyha valaki krónikusan valamilyen gyógyszert szed, és emellett különböző természetgyógyászati eljárásokat alkalmaznak nála, különböző cseppeket, krémeket, tinktúrákat használ, és ezután valamelyest csökkenteni lehet a gyógyszeres kezelést, nek a dózisát, már az is eredményként fogható el. Inkább a természetgyógyászatot én úgy gondolom, hogy a prevenció, tehát a megelőzés bizonyos fázisaiban tartom elsősorban indokoltnak, illetve komplementer kiegészítő kezelésként bizonyos krónikus betegségek.